...1993 óta vagyunk, az már több mint 30 év. Az alapítónk, ő egy agrármérnök volt, és rossz helyen szállt le a buszról, amikor a járás interjúra ment, és egy fogyatékos otthonnak az ajtaján csöngetett be, és hát ott találkozott azzal, hogy ilyen hatalmas intézményekben százával élnek fogyatékos emberek, és hogy hát ez valahogy nincs rendben, és ezért hozta létre az alapítványt. Én úgy gondolom, hogy azért nagyon fontos egy ilyen alapítvány, mert olyan kapcsolati tőkével rendelkezik, ami igazán egy valós segítséget tud nyújtani azoknak a megváltozott munkaképességűeknek, akik munkát keresnek jelen pillanatban. Mert lehet, hogy nagyon sok esetben nem tudják, hogy melyik céghez lehet és hogyan lehet jelentkezni, amiben a Szalvavita Alapítvány nem csak segítséget tud nyújtani, hanem mentorálást is ad. És itt van egy kapcsolódás a Szeglethez, ahol pedig ezt a munkát meg tudjuk mutatni a különböző vállalatoknak. Tehát egyből lesz egy tapasztalat azzal kapcsolatban, hogy milyen ilyen emberekkel dolgozni. Nagyon fontosnak tartom azt a munkát, ami itt folyik. Ezzel az összekapcsolódással a Szalvavitával. Ugye az érintettségem okán tudom, hogy milyen nehéz ma Magyarországon még mindig állást találni, bejutni egy helyre a nem megfelelő akadálymentesítés miatt, beilleszkedni a társadalomba, ezért nagyon fontosnak tartom, hogy van egy ilyen alapítvány, egy ilyen szervezet, és van egy ilyen hely. Mondhatnám azt, hogy egy kicsit problémásabb munkavállaló, mint az átlag, és ebben jó, hogy vannak ilyen szervezetek, akik segítik ezt áthidalni, hogy ezek nem megoldhatatlan problémák, ezek nem hatalmas összegeket felemésztő problémák, hanem ezek olyan dolgok, amiket legtöbb esetben kis odafigyeléssel meg lehet oldani. És lehet olyan munkavállalókat találni, akik utána nagyon lojálisak. Tehát pontosan abban segít nekünk ez az alapítvány, hogy megértsük a helyzetet. Az emberi erőforrás támogató szervezetünk gyakorlatilag nagyon sok mindenre fölkészült, és nagyon profi módon támogatja, de ez a terület, ez számunkra is egy olyan, amiben, hogyha igazán jók akarunk lenni, akkor tanulnunk kell. Márpedig ebben igazán jók akarunk lenni, és azt szeretnénk, hogy ez eredményes legyen. Náluk van az a fajta szakértelem, ami szerintem egyedülálló Magyarországon, és azért elég sok közös pont van, olyan sikertörténetek, ami azt bizonyítja, hogy ők voltak a megfelelő választás. A Szalvavitával való együttműködésben ezt a közvetlenséget emelném még ki. Egy nagyon jó bizalmi kapcsolat van köztünk, és tehát együtt gondolkodunk abban, hogy bármit is teszünk, az mindenkinek jó legyen. Szalvavita által kerültem ide. A Kappel Kata volt a szalvavitás mentorom, aki segített nekem itt a cégnél elhelyezkedni. Igazság szerint próbáltam egyedül is, de mivel gondoltam, hogy a Szalvavitához fordulok, mert egyedül azért mégis ilyen kicsit nehézkes volt számomra ez az egész folyamat. Mert segítettek ebben, hogy jobban ki tudjam magam fejezni, meg hogy miket tudjak, mikre érdemes odafigyelnem, amikor vannak ezek a kérdések, a standard kérdések, amik jönnek elő az interjúztatások során. A cég egyik alapértéke a sokszínűség és a befogadás, és ezért is alkalmazunk megváltozott munkaképességű kollégákat, mert azt tapasztaljuk, hogy nem csak nekik jó ez, hogy nálunk dolgoznak, hanem igazából sokat segítenek a cég kultúrájának is az alakításában. A Szalvavita nagyon sokat segített nekünk abban, hogy felkészítsük a csapatokat egy-egy megváltozott munkaképességű kolléga befogadására. Abban is segített a Szalvavita nekünk, hogy átvilágítsa a különböző csapatokat, a különböző pozíciókat, hogy hol tudnánk különböző megváltozott munkaképességgel rendelkező kollégákat alkalmazni.